A következő videónk a főernyő hajtogatásáról fog szólni. Nagyon fontos, hogy ez egy gyakorlati tudás, végtelen videót megnézhetünk róla, akkor se fogunk tudni hajtogatni. Ezt mindenkinek ott a tanfolyam alatt, vagy később kell gyakorlatban megtanulni. Aki szorgalmasabb, az gyorsabban megtanulja, aki kicsit lustább, az majd kicsit szív bele. Az alaptechnikát fogom megmutatni, egy későbbi videóban fogok foglalkozni azokkal a technikákkal, amik gyorsítják ezt a dolgot, de először az egésznek az alapjait kell megértenünk. Nagyon fontos, hogy jó kiinduló helyzetből induljunk, az ernyőnket behoztuk a repülőtérről, és le van rakva szépen hasra, nincsen elvileg benne semmiféle csavarodás, természetesen le fogjuk ellenőrizni. Az első dolog mindig a fékek elrakása. Az alapfék elrakás mindig úgy működik, a fékfogantyunk, illetve a fékzsinórunk ugye át van fűzve egy darab karikán itt a hátsó felszakadó hevederen. Elkezdjük húzni, és a karika alá húzzuk a félfék hurkot, ami ő. Majd a fékfogantyúnak ezzel a kemény végével kell lebiztosítani. Az alapvető működése gyakorlatilag ennyi. Ha fölfelé húzza a kupola, akkor ugye féken van, amikor mi oldjuk, és kihúzod innen, akkor onnantól kezdve szabaddá válik. Jó, a gyári elrakása úgy néz ki, hogy lebiztosítjuk, és innentől kezdve nagyon fontos, hogy semmiben nem szabad beledugni a kemény részét a fogantyúnak. Tipikus hiba, hogy áterőltetjük itt, ez nem jó, mert akadni fog, meg le tud róla szaladni. Illetve a másik tipikus hiba, amit el szoktak követni, hogy a karika fölött dugják be, ebbe az esetben, amikor az ernyő megfeszül, le tud róla szaladni. Jó, tehát karika alá húzzuk, lebiztosítjuk, koppig vissza, és már csak ebbe a kis bújtatóba tesszük itt bele. Bocsánat, másik irányból csinálom. És a fogantyúnak pedig van itt a tépőzáron helye. A plusz fékzsinór, több típus van, ennél egy ilyen kis tépőzár van, ahol hátul vannak ilyen gumik. Jó, tehát itt maradt nekünk ez a plusz fékzsinór, ezt ide, ennél a típusnál úgy kell elhelyezni, hogy szépen így fölesselem, és a tépőzárral lefogom. Nagyon fontos, hogy a zsinór a tépőzárhoz soha nem érhet hozzá. Jó, tehát teljesen külön tartja, főleg a tépőzárnak ahhoz a részéhez, ami a kis kampós, mert szétszedi a zsinórzatot. Elrakjuk a másikat is. Kezdőknek szoktuk javasolni, hogy a tokot kössék ki valamihez, azért, hogy jobban meg tudják feszíteni a zsinórzatot, pici gyakorlattal erre már nincsen szükség. Ami fontos a kikötésnél is, hogy a hevederek szimmetriája meglegyen, tehát ebben nem lehet aszimmetria, mert az jelentkezni fog a kupolánál is. Az első dolog, amit mindig megcsinálunk, az egy ellenőrzés, hogy nem léptünk át bármely zsinóron, hogy a kupolánk az hajtogatható állapotban van-e. Ennek a legegyszerűbb módja, szépen szétválasztjuk a hevedereket, első-hátsó heveder és fékzsinór. Így szépen külön vannak, és szépen elsétálunk vele egészen a kupoláig. Amikor fölemeljük, tökéletesen látható, lehet látni, hogy a slidernél elválnak egymástól, tehát ott a hevederek egymással nincsenek összecsavarodva, és a két fékzsinór, amit az ujjam fölött van, annak szabadon, mindenféle akadás nélkül a slideren átvezetve el kell jutni az ernyő széléig, mind a két oldalon. Ez így jó. Amennyiben valami gubanc van, akkor ez valami ilyesmi módon fog kinézni, tehát egyértelműen össze lesz tekeredve. Mivel az ernyő zsinórzata egy zárt rendszer, akármilyen gubancot teszünk rá, az minden zsinóron látszani fog, a féken is, vagyis ha a két fékzsinórt leellenőriztük, akkor ez tudja, hogy jó. A hajtogatásnak az egyik legfontosabb része, hogy feszes zsinórokkal dolgozzunk. Amennyiben ezek lógnak, ez is tipikus hiba, nagyon sokan nem tudják összeszedni jól a zsinort. A legegyszerűbb módszerrel, miután leellenőriztük, ledobod, és a földön belefésülünk egy párszor a kezünkkel, amíg ki nem simul teljesen. A varrásokon tökéletesen látszik, hogy ez szimmetrikus vagy nem, a fél centit, ami benne van, kihúzhatjuk, és onnantól kezdve a zsinórzatot, mintha egy vastag kötél lenne, úgy kezeljük, a hátunk mögött nem lehetnek benne meglazuló szálak. Lelógatjuk, és a vállunkra tesszük. A kupola itt lóg a vállunkon, ugye? Mivel a tokunk hason fekszik, az ernyő, mintha leraknánk magunk elé, és ide
kerülne a hasunkra, vagyis a hátulja, a kilépője van itt előttünk. Van. A belépő élek, a cellák eleje pedig itt vannak a hasunknál. Az elején úgy fogjuk csinálni a dolgot, hogy a belépő éleket kell, hogy összeszedjük. Nagyon fontos ahhoz, hogy jól tudjunk hajtogatni, az értenünk kell, hogy a kupolával igazából mit csinálunk. Az első dolog, hogy megfogom a 9 darab belépő élet, ami itt volt a hasamnál. Lehet látni, hogy itt vannak rajta a lyukak, ezek az eleje, ez viszont már az oldala, vagyis innen fogom elkezdeni megszámolni. Nagyon fontos, hogy minden egyes mozdulatod, amit teszünk, az mindig zsinór feszítés irányba történjen. Soha nem csinálunk hajtogatásnál olyan mozdulatot, amitől a zsinórok belazulnak, mert akkor az egész elveszti a formáját. Finoman, nem kell hozzá semmi erő, finoman meghúzzuk, és leszámoljuk a 9 cellát. Egy cella ugye 2 csatornából áll, ilyen dupla. Szóval 1, és szépen haladunk 2, 3, és ha megnézitek, miközben ezt csináljuk, az A zsinorokat rendezzük szépen egymásra. És 9. Az összes alzsinor itt van. Na most, amit mondtam, hogy értsük, hogy mi történik a hajtogatásnál. Itt vannak az alzsinorok, picit közelebb jössz. Slidert kivesszük. És itt benézünk. A-zsinorok, B-zsinorok. A 2 zsinorsor teljesen el van különülve egymástól. Ha benézünk a zsinorok közé, ott van a 9 cellának a varrásai. Gyakorlatilag a középső cellába, ha belenyúlunk, és 2 irányba eltoljuk, amikor a 2 zsinorsor megint egymásra fekszik, akkor 2 oldalra ki kell, hogy nyomva legyen az anyag. És gyakorlatilag ezt fogjuk megcsinálni az AB, a BC és a CD sor zsinór között is, és ennyi a hajtogatás. Leszámoltuk a 9 belépő élet, bevesszük a lábunk közé, és szépen a felső élét követve gyönyörűen mutatni fogja, hogy melyik lyukakba kell belenyúlnunk. A középső cellát úgy tudjuk megtalálni, hogy vagy itt a sliderek között nyúlunk be, és ide jut az ujjunk szépen, vagy pedig belenézünk, és ugye a legkülsőt nem számoljuk, és 4 cellát fogunk leszámolni. 1, 2, 3, 4. Bedugjuk a kezünket az A és a B zsinórsor közé, a zsinorokat középen tartjuk, és egyszerűen a köztes anyagot ide ki kell lebegtetni. Ugyanúgy, mint ahogy ez a külső van. Ha belenéztek, itt van most minden 4. Szépen kihúzva. Ha ez megvan, jön a következő. Ha követed a felső élét, nem fogod elrontani, itt a következő lyuk. Itt lehet egy olyan kis trükköt csinálni, hogy a B zsinórsor még az első slider karikában van, a C már a másodikba, vagyis ha eltávolítom a kettőt egymástól, és benyúlok, akkor pont a 2 közé fogok nyúlni nyilván, és megint csak a 4 cellát kirakom oldalra, a zsinorok pedig középen maradnak. Ezt a 2 belenyúlást kell megcsinálni, utána követem az élét, és szépen minden, ami zsinór, az itt marad középen, és minden, ami anyag, azt kihúzom oldalra. Haladok az élén, ezek már az irányító zsinorok ugye egyébként, és szépen haladok az élén, és hajtogatom ki oldalra őket. Majd eljutok a kilépőnek arra a részére, ahol már nincsen több zsinór, ez itt nyitva marad. Ilyenkor még lehet látni itt a 3 darab D zsinort, ezen a típuson 3 van belőle. Látszik, onnan lehet látni, hogy ez a C az a D, hogy a D az jóval hosszabb. És itt is a 2 közti anyagot megfeszítem, és oldalra ki kell ütni. És kész. Egy apró trükk, ha megnézitek, az irányító zsinorok valamiért rövidebbek, mint a D zsinorok, pedig azok elvileg hosszabbak. Mi ennek az oka? Nagyon egyszerű, hogy az ernyőn a félfék el van rakva, meg van húzva. Ha véletlenül elfelejted elrakni a féket, akkor most azt fogod látni, hogy ezek a zsinorok hosszan lógnak lefelé, ilyenkor eszünkbe jut és lehet kezdeni előről az egészet. Jó, ezt az oldalt megcsináltuk, és tükörbe ugyanezt meg fogom csinálni a másik oldalon. A lábunk között van ugye az eleje, áthajtok ide mindent, és pontosan ugyanazt elkezdem a másik oldalon. Egyetlen egy dolog van még hátra, a slidernek a kirendezése, az is ugye a 4 zsinórsor gyönyörűen 4 felé osztja a slidert, nem egy bonyolult dolog, oldalról belenyúlunk, az élét kicsit megfeszítve, ide kihúzzuk oldalra, illetve itt is az élét berakjuk. És itt jutottunk el az első ellenőrzési pontig, ami nagyon fontos, amennyiben nincsen még meg a jogosításunk ahhoz, hogy magunknak hajtogassunk. Ilyenkor kell egy oktató segítségét kérni, szemből ő bele tud nézni az ernyőbe, és egy pillanat alatt meg is tudja igazítani. Egy apró okosság, figyeljünk oda arra, hogy anyag ne legyen a zsinorok között. Így ne menjen föl, mert amikor nyílásnál megfeszülnek a zsinorok, meg tudja égetni ezt az anyagot. Elvileg, ha jól csináljuk, akkor az összes zsinor, amit jön a sliderből, szépen egybe fut, és anyag pedig nincsen közte. Picit szemből belenéztek, nagyon szépen elválik az A
B, C és D sor zsinóra hosszából lehet látni, és mindegyik között az anyag szépen be van tűrve. Nagyon fontos, nem kell pecselni ezzel a cuccal. Aki azt látjátok, hogy valaki itt megigazgat ilyen pici éleket, hogy ezt itt megigazítja, az nem érti az egész dolognak a lényegét. Nagyon fontos, ezt 200-zal, amikor kimegy a konténerből, csapkod össze-vissza az egész. Alapvetően kell, hogy jól álljon. A legfontosabb része, hogy a zsinorok legyenek középen, az anyag pedig ki legyen közüle tolva, szimmetrikus legyen, és a belépő élek a lábunknál, a kilépő élek pedig előttünk lógjanak. Ha ez így van behajtva, gyönyörű szépen ki fog nyílni. Az ellenőrzés után megigazítjuk a slidert, és a szálátcsapódás elkerülésére egy okos mozdulat. A szálátcsapódás úgy alakul ki, hogy ezek a D zsinorok, vagy az irányító zsinorok megkerülik a kupolát, ezt nagyon könnyen meg fogják tudni tenni a következő mozdulatnál, és az ernyő elé kerülnek, majd a belépő él itt kezd el föltöltődni, és fölhúzza magára a D zsinort. Nagyon fontos, főleg tartalékernyőknél, bézernyőknél erre külön technika van, hogy a hosszú D zsinorok és az irányító zsinorok itt maradjanak ezen az oldalon hátul. Trükk a következő, megfogom ezeket a kis háromszögeket, amiket félrehajtottam, egész a stablap végéig, és egyszerűen letakarom vele. Ezzel megakadályoztam, hogy a következő mozdulatnál majd körbe jöjjenek. Ezt megcsinálom mind a két oldalon, így letakarom szépen, és föl kell vennem a kupola kilépő élének a közepét, ehhez le kell tartani, kicsit elérjük, és így felhúzzuk ide. Minden ernyőnek a warning felirat az a tetején, a kilépőjénél középen van, és tartozik egy varrás hozzá, a normál ernyőknél egy varrás lesz a középpont, nekem ez a pont kell. Ezzel fogom itt letakarni az összes zsinort szépen. Ilyenkor, ha még aszimmetrikus, be lehet állítani szépen. És ezzel a kis résszel itt körbefogom, majd a kilépőéllel óvatos mozdulatokkal körbekerítem. Most van az, amikor körbe lehetne húzni a D zsinorokat, de mivel le vannak takarva, szépen ott maradnak. Miután körbekerítettem a cuccot, most engedem el a lábam között. Itt lehet látni, hogy egy gyönyörű szimmetrikus dologról beszélünk, a slidert be lehet húzni ide is. Az összes belépőél, ahol levegőt fog kapni, itt van középen elől, és ez így fog kikerülni a levegőbe. Egy picit meg lehet fogni a belépőéleket, ha nagyon össze-vissza állnak, megint meg lehet igazgatni, ki lehet keresgélni őket, de igazából túl sok gyakorlati haszna nincsen. Egybe fogom a belépőéleket, picit benyomom az anyagba, nem áttolom az egészen, mert akkor megint csak leomlanak a D zsinorok, és ezt a két kilépőélét, amit hátrahúztam, szépen szimmetrikusan itt látszik, megfeszítem, és ezt az élét, ami most itt meg van feszítve a két kezem között, elkezdem szép nagy tenyérnyi darabokba föltekerni. Figyelek rá, hogy feszítsem folyamatosan. Laza anyaggal nem lehet dolgozni, mindig van egy kis húzás a kezembe, így lehet jól megoldani. Amikor már érzem, hogy ott a többi anyag, és nem tudok tovább menni, kicsit megcsípem a térdemmel, és itt a tövénél is ezt az egész hosszában betekerem. Ezt abban a pillanatban, hogy kikerül a konténerről, ledobja magáról. Majd így fogom letenni. Amikor átnyújtom a kezemmel ide az aljára, akkor kilépek alóla, így nem lehet letenni, mert nincs elég hosszú kezünk hozzá. Fogom, alattam van az alkarom, kilépek mellé, és tartom a kezemben, mint egy tálcát, finoman feszítem, hogy a zsinorzat feszüljön, és így egyenesen teszem le, még a kezemet is abba az irányba húzom ki alóla, hogy az alja be ne rodjon. Optimális esetben ez egy gyönyörű szépen középen van rajta a varrás, és egy szimmetrikus háromszögről, az úgynevezett fagyiról beszélünk, és akkor ezt kezdjük el most belerakni a konténerbe. Elérkeztünk a konténerbe helyezésig, mindenkinek a kedvence. Ez tipikusan ez a része a hajtogatásnak, amivel a legtöbb ideig kell gyakorolni, hogy sikerüljön. Sokféle módszer van rá, én a teljesen klasszikus, alapvető módszert használom még mindig, semmiféle trükköt. Nem azon múlik, hogy értjük-e, ez kézügyesség kérdése. Ahhoz szoktam hasonlítani, mint amikor valaki zsetont pörgetni kezd az ujjai között. Először egyszerűen görcsbe álló kezekkel kiesik. Amikor megtanultuk, akkor meg már megy, vagy kínai evőpálcikával enni. Sokat kell csinálni, és előbb-utóbb mindenkinek kialakulnak a saját apró mozdulatai. Az alaphelyzet, hogy szükségünk van egy lapos és konténer szélességű, ami körülbelül ekkora, ilyen kis hurkára a földön. Mindig az alján kezdjünk, és fogjuk le. Mivel mikor nyomom fölfelé feszítem az anyagot, föl lehet húzni róla ezt a részt, amit rátekertem, akkor itt előkerül a slider, és az egész széthullik, tehát a töve az maradjon egybe, rátérdelünk szépen, és csináljunk meg először egy pici szakaszt. Fölfelé kisimítom, és aláfordítom az anyagot, hogy ez a felső rész megfeszüljön. Nem kell szűkebbre nyomni, mint a konténer, ez így tökéletes. Majd fogom, és szépen előre jövök a térdemmel,
lefogom. Ami a térdem alatt van, az már nem mozdulhat meg, és ugyanez a mozdulat még egyszer. Szépen fölfelé türelemmel kinyomom a levegőt. A levegő csak a varrásokon tud kimenni, nem kell vele kapkodni, szépen ki fog belőle menni. Majd fordítom be alá fölfelé, nyomom az anyagot, és fordítom be alá, tűnik el. Megint elkészült egy kis szakasz. A legteteje az mindig ilyen kis sallang marad, az a kupola felső felülete, azzal nem kell foglalkozni. Ha akarunk magunkon segíteni, finoman rá lehet feküdni, kicsit kilapítsuk, de nem fog tökéletesen úgy maradni, illetve azt is lehet érezni, hogy ha valaki egy új ernyőt hajtogat, az sokkal nehezebb hajtogatni. És ha ez megvan, most kell konténerméretűre csinálnunk. Érdemes már ilyenkor megnézni, hogy a gumifülecsek nincsenek esetleg elszakadva. Ezt a jó Isten tartja, reméljük, hogy nem fog elszakadni. Így van, kicserélem. Köszönöm, hogy vigyáztál rá, hogy föl ne fújodjon, átveszem. Cipőben nem lépünk rá, nyilván. Jó. Gumifület csere. Itt is mutatok egy jópofa technikát. Először is ugrás közben, ha az embernek van az ujján egy gumifülecs, az nagyon jól jön, amikor ott mindenen egyszerre térdelve kell éppen ezt megszerezni, mert pont nem lesz senkinél. Az ilyen gumifülecset, ezt már ne hagyjuk rajta, el kell tépni, és le kell szakítani a fenébe. Ha mázlink van, lejön magától, de ha rászorul, ezzel nagyon sokat lehet szenvedni, de van rá egy jó technika, ezt most megmutatom. Minden ejtőernyős ismeri, amikor a leszakadt gumifülecsnek a töve meg van szorulva, és az Istennek nem akar lejönni onnan. Szükségünk van egy lezáró szalagra, és az egész textilfül alá be kell fűzni. Így. Behúzzuk alá, lábbal lefogjuk a konténert, és egyszerűen feszítve csinálunk két ilyen mozdulatot, és nem vágta el. Na még egyszer. Egy-két mozdulattal teljesen el lehet pusztítani a gumifülecset. Fölrakjuk az ujjat, gumifülecs fölrakása, szépen az egészet átbújtatjuk a textilfül alatt, önmagán átfűzzük, és megfeszítjük. Ennyi. Majd az első ugrásnál meg fog feszülni rendesen. Indul a konténerbe helyezés. A konténerbe helyezés úgy néz ki, hogy szépen egymásra fogjuk lapolni az anyagot, egyet fogunk emelni innen, egyet fölülről, úgy, hogy nem forgatjuk át soha, tehát csak így rá fogjuk tenni. Ehhez látnunk kell, hogy mekkora körülbelül egy konténer magassága, ez nagyjából egy ilyen bőtenyérnyi. Megfogjuk, és itt is az a nagy trükkje a dolognak, hogy mindig feszíteni kell az anyagot. Mutatok egy mozdulatot, ha fölé teszem és így rányomom, akkor az egésznek vége van, szétesett, soha többet nem fogjuk tudni megcsinálni. Tehát mindig a két kezünk között az anyagot feszíteni kell. Feszítem jobbra, feszítem balra egyszerre, és így síklapok fognak kialakulni, amik nem akarnak lecsúszni egymásról. Lefogjuk térdel, összefogjuk a tetejét megint csak konténer szélességűre. Az alján azt a tekerést, amit csináltunk, azt most össze tudom tartani, tehát láthatóan nem tud szélesebbre szétmenni. Kicsit kinyitjuk az alját, maradj itt szembe, légy szíves. Így. Lefogjuk, és megint csak feszítve, itt lehet látni a kezemél, hogy tartom össze az egészet. Ráborítom ide, ráborítom ide, rátartom az egészet, most is tartom össze, és utána pedig ebből az irányból szépen visszasimítom. Optimális esetben ez a varrat végig szépen középen marad, óvatosan kiveszem a kezem, és a cucc konténer méretűre van, lehet látni szépen a hajtását, már csak ezt a kis sallangot kell innen eltüntetni. Nagyon fontos, ezen a két ponton tartani kell egy pillanatra, és elengedjük, ez azonnal elkezdi felszívni magát, és szétesik, tehát fogni kell. Az egyik oldalt lefogom térdel, nem kell a súlyom hozzá, csak azért tartom ott, hogy ne mozduljon el. És a tetején ezt a sallangot, ugyanúgy, ahogy csináltam a hurka tetejét, behajlítom oda, és nyugodtan össze lehet gyűrni, és ide saját maga alá vissza húzni. Ahhoz, hogy szép feszes legyen, itt is lehet megfogni az anyagot, és ha jól csinálom, akkor ez egy szép négyzet alakú, tehát a téglalap alakú dolog lesz. A konténer rárakásának is sokféle technikája van, de egy biztos, úgy kell kifektetni a konténert, hogy a karikák alul legyenek, a gumifülecsek pedig fölül, és mivel a konténer puha, beletenni nem tudom az anyagot, mert feszül a zsinórzat, a konténert rá kell húzni a kupolára. Én azt a módszert szoktam alkalmazni, ezt a sarkát összetartom szépen egy kézzel, és a konténer közepét a kellős közepe alá egy mozdulattal behúzom. Nem engedtem el se itt, ez a lényeg, egyben marad.
És szépen úgy, hogy a kezemben van, kicsi igazgatással, teljesen addig megyek, amíg be nem érek az anyaggal a konténer sarkába. Akkor lehet óvatosan elengedni, de még mindig letartom, és minél jobban ezt a felét belehúzom a konténerbe. Ha ez megvan, továbbra se engedtem el egyik ponton se, most lefogom térdel itt, és jön a másik oldal. Másik oldalon ugyanaz a helyzet, sallangot előre, levegő ki, begyűröm. Ez általában egy picit szélesebb, hiába nyomkodom, mert puha, viszont ha húzom és lefogom, akkor szépen visszaáll a helyére. Majd itt is az a jó módszer, összefogjuk az egészet, és általában az aljával kezdve szépen segítek, nyomom abba az irányba, ami már benne van, és ezt a sarkát kell bebújtatnom, és beteszem teljesen a helyére, és amikor kiveszem a kezemet, még ott egy nagy lyuk is marad, itt nagyon jól lehet látni, hogy abban a pillanatban, hogy elengedem ezt a lyukat itt, ezt meg fogja tölteni. Kész, ennyi, már meg is töltötte. Tehát nem szabad elengedni, mert nőni akar. Ezek után fölállítom élére a konténert, és ennek így kellene kinéznie. A konténer lezárása, a zsinórzat a 4 lyuk között középen kell, hogy kijöjjön. Szépen rátesszük, nagyon fontos, nem a gumival győzzük le ezt a távolságot, ugyanis a konténer anyaga az nem rugalmas, és a tokba akkora hely van, mint egy lezárt konténer. Ha ezt a gumival itt most így áthidalom, akkor a tokot nem fogom tudni lezárni, de a kupolát ebbe bele lehet nyomni könnyedén. A jó technika az, ráfektetem, megfogom egy picit az élét, és belefordítom még egy kicsit az anyagot. Nagyon sok lebegő van még az anyagban, bátran lehet nyomni, ilyenkor már összeszorítom térdel, és ahhoz, hogy legyen 2 kezem, most tartom a combommal, befűzöm az első gumifülecset. Még egyszer ellenőrzem, hogy tökéletesen szimmetrikus és feszes legyen a zsinórzat, és az első gumifülecset szépen rárakjuk. Körülbelül ekkora füleket kell tenni, nem kell óriás nagynak lenni, kicsinek se, ez pont optimális. És benyomom a másik oldalát is. Konténer le van zárva, és el lehet kezdeni fölfűzni a zsinórzatot. A zsinórzat felfűzésénél nagyon fontos, soha nem húzzuk magunk felé a tokot, hanem mi megyünk a tok felé. Mert amikor egy pár ezer ugrás benne van az ernyőben, akkor szépen elkopik a tok. Lehet menni a földön, így szépen, arra kell figyelni, hogy el ne forogjon soha, tehát pontosan ugyanebben a helyzetben kell odaérnünk a tokhoz, de ennek egy egyszerűbb és térnek és deréknak kényelmesebb módszere, szépen fölvesszük így a lábunk közé, megfogjuk, és elkezdjük fölfűzni, és szépen lépkedünk a tok felé. Ennél a típusnál még egy gumit át kell fűzni, van olyan, aminél nem kell már ilyenkor. Szépen. Nagyon fontos, a konténer úgy van kitalálva, hogy egészen a széléig kell, hogy érjen a zsinórzat. Szépen minden zsinór között, vagy minden gumi között meg kell feszíteni. Végén a zsinórzatban maradni kell egy ilyen, hát több mint fél méternek, tehát ez egy tökéletes, ami megmarad. Jó? Itt van a következő ellenőrzési pont, amennyiben megint csak még magunknak nem hagyhatunk ellenőrzés nélkül, ezt kell megmutatni az ellenőrzőnek. Nehéz hibát elkövetni, de itt azt kell látni, ha valamiért, és az nem fog ilyen szépen kinézni az elején, egy szál rákerül ide, akkor ez egy konténerzárodást fog okozni. Ha gubancosabb egy kicsit a zsinórzat, ami előfordul, akkor ezt nem biztos, hogy egy avatatlan szem kiszúrja. Végtelen egyszerű ellenőrzése, az ember beteszi a guminál az ujját, és kijön közötte, akkor azzal semmiféle hiba nincsen. Majd megyünk és rátesszük az egészet a tokra. Eljutottunk idáig, egy apró okosság, amennyiben ugye mindig így állnak a hevederek ilyenkor, amikor ide jutunk. Ha egy picit a tokot megemeljük, a hevedereket kirendezzük, ezzel nagyon sokat fogunk segíteni magunkon a következő mozdulatnál. Tehát a hevederek mindenféle csavarodás nélkül egyenesen álljanak, és a tokot egészen így rábillentjük, hogy a főkör hevederek beforduljanak a saját helyükre. Ugye ez lesz a teteje, ez logikus, így fog elmenni, ennek így egyenesen kell átkerülni a tok mögé, figyeljünk, hogy ne forgassunk rajta semmit. Érdemes megfogni, és szépen ide nyugodtan ebbe a pillanatban lerakhatjuk a tok mögé még egy pillanatig, mert az első dolog, amit meg kell csinálnunk, a hevederek elrendezése. Itt futnak szépen.
akkor tudjuk lezárni, hogy picit kiemeljük, hiszen ebben van egy vál. És érdemes ennél a toknál egyértelműen rá van írva, ha van egy felirat, érdemes elolvasni, ez egy Wingstock, rá van írva, hogy ne tedd be alá. Kifejezetten oda van írva, ezért nem is tesszük be. Lezárjuk a flappeket, és a hevedert finoman megfeszítve le lehet csúsztatni ide a tok mellé, és így fog eltűnni. Ezt mindkét oldalon. Kinyitjuk a főernyőnek a helyét, szépen, és a lezáró szalagot befűzzük. Többféle tok típus van, de az alapelv ugyanez. Ha újfajta tokokkal dolgozik valaki, akkor ha nincs ráírva a számozása a tok borítólapjára, hogy milyen sorrendbe kell lezárni, akkor kérdezze meg azt, aki a felszerelés. Ide fog bekerülni a főernyő, megint csak a felkötő szalagnál fogva megemeljük, fölé tesszük, és azért volt szükségünk erre a kis zsinórra itt, mert amikor a nyitóernyő elindítja fölfelé, az első pillanatban ez még lassan megy. Ha egyből le van fűzve a zsinór, akkor könnyen lehet, hogy az első gumi, amikor elengedi, ez megpördíti a konténert. Mire ez a kis zsinór kiemelkedik, addigra már olyan lendülete lesz, hogy egyenes fog maradni. De nyilván ezt is kicsit el kell rendezni. Ide nem hajtjuk be, itt középen összefogjuk, és bármi olyan módon el kell billenteni, hogy az eltávozó konténert ne akadályozza. És így szépen rátesszük. Ez egyenesen fog kimenni, az a zsinór jönni fog utána szépen. Ide jövünk a tok mögé. Van, aki szereti a konténert teljesen beforgatni, én nem szeretem, megmondom főleg nagyon egyszerűen azért, mert a felkötő ezt egyenesen fogja kiemelni. Ha én most ezt beforgatom, akkor először a nyitóernyő vissza fogja perdíteni, mielőtt elviszi. Ebbe az ilyenkor köti csokorba a zsinórt, ami alatta van, hogy erre nincsen szükség. Ellenőrizzük, hogy a felkötőszalag koppig ki van-e húzva, közte anyag ne legyen, nincsen, és szépen elkezdjük a lezárást. A lezárás nem erő, hanem technika kérdése. Ennél az alsó-felső bal-jobb a lezárási sorrendje a Wingstockoknak. Már itt lehet látni, ezt most elkezdhetem húzni, az erő kevés lesz ide, technikára van szükségem. Először is kicsit összenyomom. A konténer puha, össze lehet nyomni, megfeszítem a zsinort, és szépen nyomom össze, és áthúzom. Fontos, egy fél centi, 1 centinél több hurok ne jöjjön át. Ha túl sok hurkot húzunk át tudunk húzni még akármennyit, de erre nincsen szükség, mert akkor a legvégén vissza fog lazulni. Tegyük rá a térdünket. A felkötőszalagot itt jobbra fölül illik kihozni, úgy, hogy a tüskeit pont a tok mellé essen. Nagy hibát nem lehet vele egyébként elkövetni. Jön a felső borítólap. Megfeszítem, és rázárom megint csak épp, hogy átugorjon a hurok. Oldalsó borítólap. Fontos itt a sarkánál, nagyon sokat tudunk segíteni kézzel, egy kicsit lenyomjuk ott az anyagot. Átjön. Ahogy a borítólap fölkerül, a felkötőt az magától vissza fogja hajtani. Itt is nyugodtan kézzel le lehet nyomkodni, ne a ponyvakarikákat tépjük szét. És ha nehéz, itt ezeket a puklikat talán nyugodtan lenyérrel át lehet ütni, és áthúzzuk a hurkot. Majd a tüskét úgy, hogy fölfelé nézzen, bedugjuk a hurokba, és ebbe a pillanatban ugye lezáródott. Nagyon fontos, a tüskétől a nyitóernyőig ennek szabadnak kell lenni. Láttuk már tipikusan azt a hibát, hogy ez ott így visszabújt, és itt jött ki újra alul, így. Ez nyilván egy tokzáródást fog okozni, tehát ennek a tüskétől a nyitóernyőig ez tiszta, el fog menni. A lezárószalagot úgy húzzuk ki, hogy ne vágjuk el a hurkot, alá fordítjuk, és hogy elkezdett húzni, beugrik alá. Az egész ejtőernyőn az egyetlen 3 forintos alkatrész ez a hurok, de ha ez nem tökéletes állapotban van, ezt mindig cseréljük ki, mert hogyha ez elszakad, akkor patkónk alakul ki, ami ugye nem nyerő. Jó, nagyon fontos, amikor majd lezárjuk, ez nem lehet itt, ezért szépen ráfordítjuk, a felesleges felkötőszalagot eltűrjük, és ez amikor itt be fogjuk tűrni alulra, a lezárás után egyáltalán nem fog látszani, és már csak a nyitóernyő elrakás van hátra. Nyitóernyő, na hát erre aztán végtelen sok varázs technika van, ezt nem is tudom, szerintem erre már iskolák és egyházak alakultak, hogy kell egy nyitóernyőt behajtani. Szerencsére tök mindegy, kulturáltan össze kell rakni, ezt nem lehet rosszul elrakni, minden technikának van nyilván előnye és hátránya, én a legesleg alapabb módszert szoktam alkalmazni. Fontos, hogy egy jó távolságban legyünk a toktól, ha ezt a módszert alkalmazzuk, akkor egy 10 centire körülbelül. Fontos, hogy a felkötő szalagot, amikor beesseljük,
ezt soha nem a hálóba tesszük, hanem mindig az anyagra, mert a hálót azt előbb-utóbb így összekócolja, tönkre teszi. Én azt beharmadolom, egy pizzaszelet, kettőbe hajtjuk. Fontos, hogy ne hajtsuk túl, mert ha így van, akkor ez a kis puha részeit lötyögni fog a hacking, és ez kellemetlen, amikor meg akarjuk találni, alig lógjon ki, így meg fogja szorítani az összecsavarás a nyakát, és egyszerűen két oldalról pici, széles kis hurkát készítünk belőle. És mindenféle forgatás nélkül, ha jól csináljuk, akkor a heki alatt van a felkötő, tehát a felkötő szalag a tok felé. Nézd! Picit túltoljuk, visszahúzzuk, leütögetjük, itt a nyakának szorosnak kell lennie, és most jön egy fontos dolog, a felkötőt nem itt tűrjük be, nem látszódhat ki, hanem nyitott flappel egész itt alatta betoljuk, bátran eltüntetjük a pluszt egészen odáig, hogy a végén kizárólag a nyitóernyő látszódjon. Ha hosszú távon vigyázni akarunk a tokunkra, picit így adni lehet neki, hogy belapuljon, hogy ez a spandex ez ne táguljon ki. És kész vagyunk!